hármas szabály. A maga nemében páratlan. Túl vagyunk már a majdnem télapó traumáján a mai hármas szabályban, ugyanakkor pedig ugye az egy kicsit el volt játszva, hogy talán a télapó is megkésett mi tőlünk ebben a jó kis havas időben, és egyáltalán ezekben a jelenkori időkben, kedveseim. Ugyanakkor arra kezdtünk el gondolni, hogy ha már a télapó is késik, akkor felvetettük a nagyon hipotetikus kérdést, hogy milyen pozícióban, milyen szerepben a legcikibb, a leggázabb elkésni. Nem megyünk el abba az irányba szerintem, hogy milyen mentséget talál majd az, aki elkésett, akármilyen fontos titulusa legyen, hiszen erről azt jól emlékszem, csináltunk már egy műsort, hogy milyen kifogásokkal lehet ezt megspékelni és megtámasztani. Viszont maga a helyzet az nagyon fura tud lenni, amikor valaki valahonnan elkésik, hogy kikésik el, mondjuk nem mindegy, hogy a kertészet elkésik egy fél napot az örökzöld bozót megvágásával, vagy valaki egészen fontos tennivalót tud elmulasztani azért, mert megkésik vagy elkésik. Ugye ilyen szempontból szerintem egy ilyen toplista szerűséget akarunk összeállítani, és egy kicsit magunkra is gondoljunk, hogy mi, ha, tudom én, állambiztonsági ember lennék, atombomba gombbal az ujjam alatt, akkor elkéshetnék, amikor nagy a baj? Valószínűleg, hogy nem, és azonnal lecserélnének. És így egy kis, mondjuk az fantázia gyakorlat következik, hogy ki milyen pozícióban lenne biztos abban, hogy soha nem késne el. Én vagyok. Ide dobtátok nekem a döglött macskát, jó, nem baj. Én alapjában véve azt gondolom, hogy a legfontosabb az mindig olyan pozícióban késni, ami életeket veszélyeztet. Aha. Pont ezt akartam mondani, én kellett volna jöjjek, nem? Nem te baj. Arancsolj, Jocu. Én pont azt mondtam, hogy egy sürgősségi orvos. Tehát az egyébként tehát nem poénos, de tényleg volt olyan, hogy otthonról kellett riasztani, mert éppen valami nem tudom mi volt, és hát azért olyankor elég izgulnak. Igen, van, amikor egy perc is sok. Mert hogy Endre mondta ezt a bomba riasztót, ami szerintem egy kicsit science fiction, de hogy azért tényleg, hogyha egy sürgősségi orvos vagy, bemész, és tényleg nem tudom, 15 perc választ el a haláltól, és hogyha nincs ott az orvos, akkor valószínű, hogy nem élet túl, akkor az biza-biza eléggé gáz szerintem. Mert hogy mondtátok, ugye, hogy semmiképp nem mondjam azt, hogy színész, és nem is tudom azt mondani, mert hogy nálunk a színészek között azért ez egy kicsit ilyen bevett szokás, hogy ilyen 5-10 percet azért ugye az ember késik, de attól még nem fog meghalni senki. Nem azt mondom, hogy ez korrekt. Értem, hogy miért kezdődnek mindig későn az előadások. Igen. Tehát van az úgynevezett akadémiai 7 perc. Aha. Nem tudom, ezt megfigyeltétek. Ezt azért eléggé kimaxoltátok. Igen, kimaxoltuk forma, de hogyha azt veszem, hogy mindenki jelen van, például van erre példa, abban a színházban, ahol én vezető vagyok, és az előadás el tudna kezdődni pontosan 7 órakor, és nem engedem meg, hogy elkezdődjön 7 órakor, hanem 7 óra 7 percig, akkor is, hogyha be van ülve a közönség, várok azért, mert ezt az akadémia 7 percet valahogy úgy belém nevelték már az egyetemen, hogyha mégis van olyan néző, aki tényleg elkésik, akkor az tudjon, legyen lehetősége nem előadás kezdete után 2 perccel beülni. Na de persze, nem erről beszélgetünk, tudom, Endre. Igen, amúgy az fontos volt, amivel mind a ketten indítottatok, és közt, hogy ez így osztottátok egymás gondolatát, így valamilyen telepátia szinten, hogy tényleg ezek olyan dolgok, és mielőtt még azt hinnétek, kedves hallgatók, hogy poént akarunk ebből a fantázia játékból is csinálni, egyáltalán nem. Sőt, itt azt mondom, úgy indítottam, hogy mennyire gáz, mennyire ciki bizonyos pozícióban késni. Ez esetben, amit megemlítettetek, nem hogy gáz vagy ciki, egyenesen komolyabb kifejezés érkezik, mennyire felelőtlenség ilyen mondjuk funkcióban késni, és ugye sürgősségi orvos, itt mindjárt jöhetnék én akár a tűzoltókkal, akár a mentősökkel, miért ne, hiszen életeket mentenek, ezúton is köszi a munkátokat, és óriási tisztelet azért, hogy ilyen körülmények is, ilyen vadidők közepette is sikerül a munkátokat elvégezni. Tehát ennyi tényleg, ezt komolyan itt kell felejteni a keverőpulton, hogy itt maradjon. Ugyanakkor pedig ez a késik a főnök, késik az államelnök, késik a miniszterelnök, késik a plébános a keresztelőről, esetleg már csak a temetésre ír oda című helyzet, néha tud azért vicces helyzeteket előhozni. Például amikor késik a rendező, és az öltöző már nagyon forrong, aztán hirtelen mégsem, mikor megérkezik a rendező, vagy késik a főnök egy gyűlésről, és addig tart a nagy lázongás, amíg meg nem érkezik. Tehát vannak itt még ennek az egész játéknak különböző oldalai. Hát szerintem abban a helyzetben vagyunk, hogy a főnöknek
talán könnyebben elfogadjuk, hogy késik, mint magának a munkásnak. Ne, erre van egy graffiti, a főnök sose késik, a főnököt fenntartják. Így van. De hogy tényleg én bevallom derekosan, én tényleg kések, mikor én főnökként megyek dolgozni, akkor rendszerint kések, mert hogy valahogy nem érem utol magam, nem is tudom ezt még egyelőre orvosolni, bár nagyon-nagyon zavar, de tényleg zavar. Egyelőre még nem találtam meg, hogy ezt hogy lehetne megoldani, mert egyszer kitaláltam, hogy akkor jó, akkor egy fél órával később legyen a találka, de akkor is késtem, mert akkor úgy állítottam be megint magam, hogy akkor fél órával később. Nem beszélve arról, hogy azért Szentgyörgyön élek, és onnan átmegyek egy másik városba, ugye a forgalom, stb. Mindegy. A lényeg az, hogy amikor én munkásként megyek dolgozni, akkor viszont sokkal jobban bosszant, hogyha elkések, tehát ott nem szeretek késni. Ott nagyon-nagyon odafigyelek, hogy lehetőleg a főnök vagy a felettesem előtt mindenképp érjek oda. Tehát akkor jó alkalmazott vagy, de pocsék főnök, megegyeztünk. Igen, valahogy így köszi szépen, és ezt így még rádióval is mondtuk. Jó, itt persze van egy ilyen fajta diszkrepancia az ember is, amikor tudja, hogy nagyon fontos egy mégis életet, akár irány, életirányt is változtatható lehet az, hogy elkéstem vagy nem késtem el, azért például gondolom, hogy a mennyegződről nem késtél el nagyon. Hát nem, a mennyegzőmről nem, de most mondjunk egy másik példát, hogyha én tudom azt, mert ez is persze egy ilyen hülye sztereotípia, hogy általában az embereim késnek. És nem szeretem azt a pillanatot, amikor én ott vagyok, és még három ember miatt kell ott üljek, és nem tudok elkezdeni, nem mondhatok semmit. Persze már jönnek a kérdések, hogy akkor így, akkor úgy, és az jó lenne, ha azt mindenki hallaná. Persze. Ugye? És emiatt van egy ilyen hülye állapot, hogy akkor inkább én kések, tehát tudom, hogy ő úgyis 10 perc múlva érkezik csak meg, és akkor én is csak 10 perc múlva érkezzek meg, mert ha nem, akkor van ez a hülye állapot, amikor na, itt vagyunk, de még ne beszélgessünk, tudod? Az megvan-e nektek, amikor valakinek, vagy valakinek el kell vinni valamit, vagy valakit fel kell venni valahonnan. Igen, ott az... például jellegzetesen a késés, azt én mindig úgy szoktam programozni, hogy én késsek. Nem másért, csak hogy az embereknek van egy késő hajlama, és a legrosszabb, amikor autóval lehetőleg valami tökéletlen helyen kell álljál. Ja. Tehát pont ezért, ebben a helyzetben például a késés hasznosságáról lehet. Tudjátok, hogy mi a gáz, amikor a vécés néni késik? És vagy vécés bácsi. Te meg nem. A gyomorcsikarás az meg nem. Na mindegy, nem menjünk ebbe bele, csak ugye eszembe jutott egy ilyen sztori. Nem, egy ilyen indulásnál, például egy turné indulásnál ott sosem kések, ott viszont megvan rendszerint 2-3 név szerintem minden színházba, vagy minden ilyen. De egyébként valószínűleg minden foci helyzetben. Csapatba és kosárcsapatba megvan az, hogy ki az, aki mindig rendszerint elalszik, stb. Az viszont nagyon ciki szerintem. Igen, mert az embereket váratod, az már tényleg gyakorlati indulást jelentene, igen, az már névsor olvasást is jelentene, meg mindenben is biztosnak kell lenni. Nem veheted észre te valahol Sopronban vagy Szegeden, hogy ups, ott felejtettük a főszereplőt. Tehát, hogy ez így, igen, már pedig volt olyan, hogy úgy indult el a busz, hogy egy szemét tényleg ott hagytunk. Tudtátok, hogy ott hagyjátok? Igen, természetesen 40 perc várakozás után úgy éreztük, hogy ez most már tényleg túl megy minden határon, és akkor oldja meg, jöjjön. Így van. Tehát hál' Istennek hazafele jöttünk, tehát nem az volt, hogy innen megyünk oda, és nélküle nem tudtunk volna megjátszani, hanem az volt, hogy visszafele, hazafele jöttünk, tehát már megvolt a turné, és ott hagytuk. No, hát ez azt kell mondanom, hogy azt gondoltátok... Kérdezzük meg, hogy mi volt az illető reakciója, engem ez érdekel. Hát az illető reakciója az volt, hogy hát ő szólt XY-nak, hogy mindjárt érkezik. És a mindjárt, az ugye kimaxolta, ha már megint ezt a kifejezést használom, a hazai román vasutaknak a mindjárt fogalmát ezek szerint, sőt még lehet, hogy túl is tett rajta. Itt tényleg nagyon fontos az, amiről beszéltek mindketten, hogy amikor tulajdonképpen valahonnan elkésünk, akármilyen pozícióban is tegyünk, más emberek percéből lopunk el. És ez már elhangzott ebben a műsorban is. Ugyanakkor pedig hogyan kezeljük a késést? Magunkét, másét? Ez is egy jó kérdés. Erre majd késve fogunk választani szerintem. Maradjunk ennél a gondolatnál. De tényleg van, amikor valaki őszintén elmondja, nem semmiféle mesével vagy sztorival, amiről már beszéltünk a hármas szabályban, őszintén elmondja, hogy mi történt. Ott oké.
ott rendben van a dolog. Igen, igazából nem oké a késés, tehát hogy ezt szeretném olyan szinten leszögezni, viszont valahol az emberbe belenevelik ezt, vagy nem. Uh-huh. Én például Falun nőttem fel, ott nem az volt, hogy este hét az hét volt, hanem este találkozunk, és az akkor elkezdődött héttől, és tartott este tízig, és ez mai napig sajnos a családomban így van, nem tudunk betartani egy pontos időpontot, hogy na akkor találkozunk hatkor, és az nem 6 óra 45 perc lesz. Tehát ezt lehet nevelni, ebbe biztos vagyok. Például engem elsősorban a diákjaim neveltek, tanítottam a Sepsiszentgyörgyi Művészeti Liceumban, tanársegéd voltam, és rendszerint késtem el. Akkor kerültem a városba, egy éve voltam talán színész, nagyon fiatal, suhansz gyerek, ugye az éjszakákat átdorbézoltam, és ezért reggel nem tudtam felkelni, és reggel 8-tól lett volna órám, és képzeljétek, történt egy ilyen eset, amire mai napig emlékszem tisztán, és érdekes, ezért mesélem el, hogy reggel megébredek, nem tudom, 8 után 10 perccel, és kopognak az ajtón, én pont egy szál bugyikába megyek éppen a mosdóba, úgy kinyitom az ajtót, és ott áll a teljes osztályom egy-egy ilyen kínai felhúzhatós órával, tudjátok az, amelyik, ami így szól, mikor, és úgy léptek be, én így az tartottam a markomat, nem fért a markomba 11 óra, így ilyen kínai óra, így bejöttek, besétáltak a nappaliba, és mondták, hogy hát csak azért jöttünk, mert most már ideje lenne egy órát felhúzni, hogy az órát meg tudja tartani, mert mi ott vagyunk, s várunk, és te megint nem jöttél. Mm-hmm. És ez olyan szinten, tehát talán életem egyik legmegalázóbb és legcikibb pillanata. Megalázó volt. Vagy elszégyelted magad? Elszégyeltem magam igazából. Igazad van, Bence. Mm. Tehát elszégyeltem magam, de olyan szinten, hogy én azóta például nem kések ilyen jellegű helyzetekben. Természetesen nem azért nem tanítottam aztán utána, még, azt hiszem még 3 évet tanítottam, de a lényeg az, hogy ott megtanultam valamit. Hogy a mai világban a legfontosabb az embernek mi az idő. Tehát én a Mikulástól időt kértem volna, hogyha valóban lehetett volna kérni valami nemes dolgot, akkor azt mondtam volna, hogy idő. Persze az ember türelmet is kérhet, szeretetet, stb., de az idő az azért mindenkinek nagyon szűkös most már. És az a baj, hogy régebb talán nem voltunk ennyire tudatába ennek. Igen, volt olyan helyzet egyébként, hogy egy megkésett levél miatt háborúk indultak, vagy békék születtek, tehát hogy ez is benne van a pakliban. Aztán nem tudom, hogy személyesen ki volt az a futár, vagy az a mondjuk akkoriban nem volt postás, de voltak ilyen egyéb más postagalambos megoldások, hogy kit vettek elő ezzel a problémával, de valóban akkoriban másként számolták az időt, most meg egy kicsit azért felpördült a dolog. Én egyébként az ilyen statokkal egy kicsit úgy vagyok, gondolkoztam, hogy Jocónak ezt a megközelítését a 7 perc akadémiai várakozó idővel vajon ki kell levárni, vagy sem. Személy szerint, amikor rendezvényt szervezek, akkor az fixkor kezdődik. Ha fixre van meghirdetve, és hogyha olyan, akkor be is zártuk a termet. Aki kimaradt. Majd következőkor lesz szíves megérkezni időbe. Tehát én egyébként ezt el is várnám. Én rettetesen tudom gyűlölni azt, amikor például ott ülök a nézőtéren, és már negyed van. Uh-huh. És el kellett volna kezdődjön egészkor. Tehát most hogy mondjam? Igen, és moziba is van ilyen. Igen, egyébként. Tehát már legalább már egy nyomva trélet adjanak be, mert azt amúgy is beleszámolják, mert igen, a film előzetesek, azok ugye mindig úgy vannak, hogy azok kezdődnek, mit tudom, mondjuk 7-kor kell kezdődjön a film, akkor kezdődik el a reklám, s a nem tudom micsoda. Tehát ez egy kicsit azért úgy van kitalálva. A mozi ezt okosabban csinálta. Na de hát végül is az se igaz, hogy moziból gáz elkésni, dehogy nem. Az a leggyűlöletesebb, amikor jön valaki, világít neked, meg mit tudom én, még a mobiltelefonját lekapcsolja, meg igen, ilyenek. Tehát egy dolog elkésni úgy, hogy egy vendégként, a más dolog elkésni munkásként. Igen. Mondjuk a mozigépész késik, akkor az elég nagy szipka, egy gyűlnek 30-al teremben, és most már ideje lenne, megnéznék azt. Még megnézze egy sorozatot. Ott felejti magát, tulajdonképpen teljes jó indulattal. Itt amiről beszélgettek, az tényleg egy megdöbbentő dolog, mert nagyon sokszor egy ember ugye késése ilyen növekvő hullámként ér ki majd a partra, mert nagyon sok embert is érinthet, akár egy ember. Ha most például tegyük fel, egy kicsit menjünk el utópia országba, és a Bajnokok Ligája döntőjét szervezik a székelyudvarhelyi gyönyörűséges új stadionban, méghozzá
Igen, nem, az másút volt egyébként, nem. Szóval tegyük fel azt, hogy ugye este 10-től van a döntő, az egész globusz várja, hogy mégis mikor Páké Gyergyóalfaluval összecsap, akkor ki lesz a nyertese a Bajnokok Ligájának. Bencétől kaptam egy arcot erre, és képzeljétek el, elkésik a bíró. Kamera beállva, közvetítés, minden, reklámblokk lejárt, az óra visszapörgött, este 10-től nézni ezt a gyönyörűséges sporteseményt, egy teljes globusz. Figyelj, tehát az, hogy ez szerintem annyira nem reális, de nézzétek meg, voltatok-e valaha, biztos voltatok mindannyian nagy koncerten. Aha. Voltatok, gondolom. Igen. Volt-e valaha, tapasztaltátok-e, hogy egy koncert akkor kezdődik, amikor meg van hirdetve? Igen. Én nem hiszem ezt. Tehát én nem tudom, hogy milyen koncertek. Tudod, hogy mi én volt? Soha, pedig nagy. Én AC/DC koncerten is voltam, és az meg volt hirdetve este 9-re, és 3-4-10-kor kezdődött el. Vagy. Tehát rendszerint jót tesz egy nagy eseménynek, ami persze valószínűleg te egy olyanról beszélhetsz, Bence, amely mondjuk élőben volt közvetítve, meg aha, volt hirdetve valamilyen tévéadó vagy valami. De pont az AC/DC volt, ami eszembe jutott. Akik pontra 7 órára volt meghirdetve, kezdődött is 7 órakor. Én nem akkor Rolling Stones meg volt hirdetve, azt hiszem valamilyen, nem tudnám megmondani már hány óra, az is ilyen 7 körül volt. Az is már, na az viszont egy kicsit késett, olyan 5-10 percet. Én az benne volt. Én azt gondolom, hogy azért vannak ezek az események, amiknél valahol cél is, hogy egy picit késleltessük. Tudod, hogy még egy kicsit húzzuk, még egy kicsit. Tehát főleg az ilyen kocsmai koncertek esetében, tehát azért még nem fogyott elég sör, még ilyen mondat is hangzott el például egyszer egy ismert kocsma tulajdonos szájából, hogy most mondta a zenekar, hogy most már kezdhetnénk, és mondta, hogy még egy kicsit vár, még nem ittak eleget, tudod. Igen. Végül is a kellemest a hasznossal, tehát a zenekarnak is jobb, hogyha ittak előtte még. Főleg, olyan nem zenekar, volt olyan jó a zenekar. Ez nem az AC/DC-re jellemző szerintem, semmiképp. Nem, de ott amúgy fogy. Ott is megvan a megoldás, hogyha mondjuk késve indul egy ilyen nagy nevű zenekar, mondjuk a koncertje, akkor simán rá lehet fogni a kisebb gázsit kereső elő. Nem, mi az előzenekar késett. Egyébként az átszerelés is, egyébként nagyon nagy koncerteknél szerintem, ami szokott számítani, az, hogy megpróbálják a közönség számához hangolni a hangosítást valamilyen szinten. Tehát, hogy mindenképp az legyen, hogy ugye ott valahol már megváltozik a terem akusztikája, amikor megtelik emberrel, és hogyha az a hangosító csapat először van ott, akkor valószínűleg nincsenek meg a standard beállítások, amiket át tudnak venni. Tehát például ezt abból is meg lehet állapítani, hogy koncert közben megjavul a hangerő egy adott ponton. Igen, az nem merül fel ilyen nagy nevek esetében, hogy annyira meglepődtek a teltháztól, hogy ilyetükben késtek negyed órát, tehát hogy azért ezt nem lehet így itt felejteni. Ugyanakkor pedig tényleg ott, ahol nagyon sok embernek a melója szinkronban kell legyen, egy ilyen óriás produkciónál, például, amit te is említettél, Jocó, ott egyértelmű, hogy egy idő után beáll azért a fogaskerekek összeérnek, és minden együtt kell kattanjon. Igen. Megtörténjen. Igen, én viszont csak arról beszélek, hogy a késés, mint eszköz. Aha, persze, azt értettem. Tehát, hogy késleltetjük az orgazmust a koncerten, ugye? Tehát azt mondjuk, hogy ahhoz, hogy még nagyobb impaktja legyen az első dalnak, ahhoz még egy picit megváratjuk az embereket, és akkor, na. Uh-huh. Akkor beszéljünk nagyon egyszerű dolgokról. Mondjuk nagyon sok ember hallgat bennünket, aki valószínű állatok vannak otthon, na most azzal se igazán lehet nagyot késni. Például este a disznókat például megetetni, vagy a tehenet meg kell fejni, akkor azzal azért nem lehet az, hogy hát én most eddig mindig 7-kor szoktam, de most 10-kor fogom csak megtenni. Mert ez nem jó az állatnak mondjuk, vagy nem lehet elkésni úgy, hogy ma nem teszem meg. Igen, de azt észrevette, de ha állatot illeti, legyen az csak például házi állat, kicsi állat, vagy kis állat, ugye, háztartásban, hogy azért a kutya, hogyha azt a bizonyos akadémiai és egyéb hatásvadász késést véletlenül összehozod, mikor hazaész egy hosszabb útról, egy kicsivel jobban örvend a produkciónak, miután tényleg előkerül a kaja. Így szerez örömet a kutyának, tudod, így kell a székely örömet szerezzen, hogy lógatja a feje fölött, csak akkor kérdezik, hogy ettől örül a kutya? Nem, de hogy ettől, majd ha leteszem, attól. Ja, rendben vagyunk végül is ezzel a dologgal. Tudjátok, hogy hol abszolút ciki például a késés? Étterem. És itt benne van az, hogy az étel elkészítésén, ugye egy pillanatra ott felejtettük a sütőbe. A 3 perccel. Igen. Ez onnan tűnt fel, hogy a szomszéd indián tűzs visszafüst jelezett, hogy most már fejezzük be az anyázást. Vagy a másik, hát egyszer volt, nyugodtan mondhatom, mert egyébként mindegy, egy kolozsvári vendéglőben, ahol
másfél órát vártunk egy tányérlevesre. Uh-huh. Aztán utána kaptunk egy üveg bort és sűrű elnézéseket, és a ház részéről volt az egész étkezde. Miután sikerült felhívjuk a tulajt, hogy itt nálatok mégis mi a franc van? Kinek is sem még. Azt mondom, disznóvágásról a mészáros. Neki is sem, mert ha az akár az akadémiai 7 percet is megkési, ki tudja, milyen fogólegényeket, milyen állapotban talál majd nem az udvaron. Én láttam már mészárost úgy késni, hogy még az esti adag benne volt. Aha. De legyűjtte. Tehát igen, itt azért a rendes mészáros az megtudja. Tehát a böllér, az amikor böllentve jön be az ajtón, akkor is utána 3 percre muszáj talpra álljon. Nem tudom, van egy ilyen alkoholégetőjük ezeknek szerint. Igen, egy ilyen sideburner. Igen, tudod, mert van ez is egy vicc, hogy elkezdik 5-kor a disznóvágást, és olyan 7-8-kor a szomszéd átkiált, mert a disznó még mindig visít, hogy mi a helyzet, szomszéd, öllögetik. Akkor vegyünk egy másik példát. Pamela Anderson, megvan? Igen. Baywatch, megvan? Igen. Elkésik az életmentő. Pedig azért Pamela Anderson. Tehát figyelj, azért már érdemes életben maradni. Azért érdemes, ezt akartam kihozni én is, hogy azért van az a késés, amiért érdemes életben maradni. Még egy kicsit fuldoklok. Ez nagy mondat volt a Jocó részéről. Tehát akár úszni, sőt, még repülni is megtanulok helyben gyors talpalóval. A szomszéd itt is látsz, hogy fuldokolgatunk? Fulladozunk. De már rég meghódtam volna, de hát mindjárt jön a Pamela. Egyszerű. Te amúgy a Pamelát most egy kitérő, de hogy neki a nagy szilikonjai voltak, az nem húzza le? Nem, sőt, az úszik. Az könnyebb, mint a víz, a szilikon? Mit gondolsz? De honnan tudod? Tehát ezért van mindig, hogy amikor fut be a vízbe, azt az életmentő bolyát így eldobja, tudod? Igen. Neki nincs szüksége rá című mozdulat. Igen, és az a jó, amikor ugye vesznek ki, hogy megkapaszkodhatsz az életmentő bolyáiban. Magukra vesznek, igen, és ugye a két bolyája közé így beteszi a fejecskédet, és attól fulladsz meg valójában, nem a víztől. Tehát újabb regény születik a két bolyái. Pamela Anderson bójái. Megint megyünk el. Igen, megint. Térjünk vissza. De hova térjünk vissza? A partra mindenképpen, mert ott kezdődött minden. Igen. Lehet-e késni a partról? Igen. Igen. Na ugye? Tehát akkor tudod, hogy olyan helyzetben vagy. De nem, várjál, mert válma vekem például megszívtad. Tehát, hogyha nem mész oda idejében, nem tudod leteríteni a nyomvat törölközőt se. Ez is igaz. Illetve mondjuk a randiról elkésni. Az sem... De, az jó. És akkor a magyarázat, bocsi, elhúzódott a másik. Igen, illetve azt mondta, hogy bocsi, én is egy kicsit úgy képzeltem, olyan vagyok, mint az AC/DC, hogy kicsit késel. De ugye őrvesz nekem? Késel egy fél órát, és ott van a csaj. Akkor tudod. Nem, igen, ilyenkor igen. A havert küldött be, hogy te a terepet nagyjából nézze be, hogy mégis mi lesz itt ebből, és utána aztán nagy büszkén megérkezel. Hát illetve azt gondolom, hogyha késel egy fél órát egy randiról, akkor utána bungó vagy, de jó. A következő fél óra meg arról szól, hogy miért késtél. Tehát, hogyha ezt el akarod kerülni, akkor inkább érkezzél pontosan. Elég ciki szerint. Ez jó, mert hármunkból egyik se randizik, de... Hát ugye? Jó, de randiztunk már, nem? Aha, igen. Vagy nem tudom, az én időmben úgy volt szokás, tehát nem ráírtam, hanem találkoztunk, és úgy ismerkedtünk. Igen, és képzeld el, nekünk randiznunk kellett olyan világban, amikor nem volt még mobiltelefon és okos messengerek meg egyebek. Így van. Nem úgy, hogy bocsikések, az nem volt nekünk megoldás. Ott már az, igen, vagy a házinénit kellett felhívni, hogy bocsikések. Igen, és már megmondani annak a nőnek, amelyik ott lennál. Igen, én egyszer próbáltam szólni, mikor randiról késnem kellett, hogy akkor ne haragudj, Csilla, hogy egy kicsit megkéstem, és felvette az apja az esperes, és nem is tudta, hogy randizunk, és akkor ott egy érdekes beszélgetés alakult ki, rá egy hétre ott ebédeltem náluk, csak hogy világos legyen a sztori. Jó, figyeljetek, húzzunk egy konklúziót, mert valamire most jöttem rá, és tényleg most jöttem rá, az, hogy a régebb talán azért volt egyszerűbb betartani a szabályokat, ezeket az etikett szabályokat, ami a késést illeti, mert nem voltak olyan eszközök, amikkel tudtad volna értesíteni az illetőt, hogy te mégsem észre el arra találkozóra, most már sokkal, de sokkal kényelmesebbek vagyunk, és ez nem biztos, hogy jól van így. Hármas szabály. A
maga nemében páratlan. A mai világunk egy kicsit elfertült, és arra készteti az embereket, hogy kényelmesebbek legyenek. Egyfelől ez jó dolog, másfelől azt gondolom, azt gondoljuk, lehet talán többen magammal, hogy emiatt történik meg az, hogy nem tiszteljük annyira egymás idejét, és hajlamosak vagyunk utolsó percben is írni egy üzenetet, küldeni egy Instagramon egy kis jelet, hogy még kések 10 percet, vagy éppen felhívom a ismerőst, vagy munkaadómat, hogy bocsáss meg, nagyon-nagyon nagy a forgalom, és ezért elkések. Régebb talán ez nem így volt, régebb, hogyha beígértük, hogy 5-kor holnap után találkozunk, akkor nem volt rá lehetőségünk szólni, hogy mégse jön össze, ezért úgy alakítottuk az életünket, hogy 5-kor ott voltunk, ahol kellett legyünk. Én erre jöttem rá, és őszintén megmondom, a műsor alatt jöttem rá, mert hogy tudtam, hogy erről a témáról fogunk beszélgetni, és mégse. Uh-huh. Érdekes módon általatok jöttem rá, főleg a Mikulásnak köszönöm, aki itt van mellettem, mert azt hiszem, hogy ő késztetett arra, hogy erre rájöjjek. Köszönöm, Mikulás. A Mikulás az körbevesz, tudod, olyan, mint a szeretet, meg a nem tudom, mindenféle, ami a nemzet. Igen. Na, azt akarám mondani, ebben tényleg van valamit, Jocó mond, hogy régebb megbeszéltünk napokra előre egy találkozót, mint amit szerda délután 6-kor találkozunk a Matyi téren, Kolozsváron. Így van. És ezt mindenki tudta, hogy akkor ez betartandó. Nem nagyon volt, és igazad van, nem volt, ahogy füstjelez, hogy hát kések. Max késtél 5 percet, megmondták, hogy hallod-e? Uh-huh. Igen, és tudtad, hogy ott hagynak, ha nem, mert ugye nem az volt a cél, hogy ott találkozunk és ott ülünk, hanem ott találkozunk és megbeszéljük, hogy hova megyünk. És tudtad, hogy ha késel, akkor nem fogod tudni, hogy hova kell menni, ezért ott voltál időben. Nehogy Isten, egy társaság elment tényleg nélküled, akkor megszívtad. Tehát mit tudom, mondjuk Prágába többiek elmentek, akkor ha volt egy szállás, ahol találkoztok, jó, ha nem, akkor patyi a kassa, ahogy a költő mondja. Emlékszem az ilyen időkre, hogy elmentünk Pestre, és akkor ugye nem volt tényleg telefon semmi, ott aztán pláne nem tudtunk kommunikálni, és akkor azt mondtuk, hogy találkozunk a Blaha Lujza téren ekkor, és ne késsetek több mint 3 percet, mert megyünk is tovább. És akkor tényleg el volt. Mindenki nyakát is kitörte, akár csak hogy odaérjen. Uh-huh. Tehát a különbség az, ha technikailag is meg lehetne fogalmazni, hogy valamikor azért volt zsebórája és erősen ketyegő pobeda népórája a nagyapáinknak, hogy ne késsenek. Most azért van okos óránk, hogy tudjunk SMS-t írni róla, hogy miért késtünk. Nagyjából ez itt a balansz a kettő között. Lehet, hogy ezt, ahogy korábban pont elmondta Gyocó, lehet akár önneveléssel is változtatni ezen a fajta kényelmességen. Egy kicsit azért szorosabbra kell húzni az időnek azt a bizonyos madzagát, hogy ne az legyen, hogy úgy el tud menni egy nap késésekkel reggeltől estig. Most add össze. Igen. Hogyha mindenki mindenhonnan késik, akkor az a sok idő, ha összeadod, több óra is elmegy hiába. Igen, és nagyon fontos szerintem, hogy ezt már otthon elkezdjük a gyerekeinkkel. A tanítókat is arra ösztönzöm, hogyha én 1:30-re megyek a gyerekem után, akkor az a gyerek ne 1:50-kor érkezzen le az osztályából, mert hogy az idő, pénz, ez egy kicsit közhely, de az idő tényleg sokkal drágább, mint gondolnánk. Gondoljatok még arra reakciós időkre, amikor időnként azt is be kell számolni. Nekem, én nagyon hálás vagyok László Attilának, ő volt a sofőroktatóm, és nem értettem akkor meg, csak utána sokkal később, és ezt gyakran mondtam már, és még fogom mondani, hogy miért fontos időben jelezni, mert gyorsítod a forgalmat, mert a másik ki tudja találni, ja, itt letélsz, hát akkor így mehetek. Van. Szóval az ilyen dolgoknál, ugye, ezt mondom, tehát még sofőrtanulsz koromban nem tudtam, aztán utána már igen. Tehát, hogy itt is mennyire számít, például egy elkésett jelzés, és nálunk előszeretettel csinálják azt, amikor befordul, akkor kezd el jelezni. Hát köszönöm szépen, akkor már én is rájöttem, hogy jobbra térsz. Előtte lett volna fontos. Na, szóval, hogy itt ezekkel például ebből baleset tud születni, nehogy Isten, nagyobb anyagi kár, vagy emberi sérülés. Igen, itt emlékszem, én is ezt megkaptam valamikor leckeként, hogy valamiért panaszkodtam egy nálamnál idősebb embernek, hogy jaj, olyan napom volt, hogy semmire nem volt időm. És erre azt mondod, igen, mert mindenhonnan elkéstél. Igen, arra van az embernek ideje, amire csinál, ugye? Igen, főleg, hogyha már csinálsz késni időt, például ugye ezekkel a jó kis okos dolgokkal, amiről te is beszéltél, Jocó, akkor egyértelmű, hogy egy kicsit össze tud csúszni a dolog. Hármas szabály, a maga nemében páratlan.